És az, hogy a tánc formája hogy alakult, ezt a ruhához alakították, vagy pedig a ruhát alakították a tánchoz? Én szerintem ez a kettő teljesen kölcsönösen hatott egymásra. A tánc is alkalmazkodott a viselethez, de gondolom, hogy úgy nem módosították a viseletét, hogy az akadályozza őket a táncban. Mi az, amit még a hölgyek viseletéről el kell mondani, és akkor utána rátérünk egy kicsit a férfiak viseletére? Használtak a nők cipőt, papucsot otthon is, meg az utcán is használtak. A felső rész ennek a papucsnak bársony volt, esőben, sárban klumpát használtak a szeremlei nők. Egy érdekességre bukkantam, ahogy a sárközi népviseleteket tanulmányoztam, hogy a színek használatát a kor szabta meg, hogy a legszínesebbek a fiatalok viseletei voltak, az idősebbeknél pedig szinte évről évre elmaradt egy szín. Ez érdekes, nem? Hát ez talán így a normális, mert a fiatalok még ugye, amikor eladósorban voltak, akkor, vagy vannak, akkor minél színesebbek, minél tarkábbak, hogy fölfigyeljenek rájuk a legények, mármint hogyha lányokról beszélünk, de hát ugyanúgy a férfiak is díszítették magukat, és ott is a fiatalabbak inkább díszesebb, inkább kedvelték a díszítéseket, mint az idősebbek, és akkor ahogy idősödtek, természetesen úgy hagyták el egyik-másik színt, ami nagyon élénk volt, azt elhagyták, és maradtak a visszafogottabbak, a sötétebb színek. Milyen volt a férfi viselet? Szeremlén például bő, ujjú, vagy hát mi bőújú ingnek nevezzük azokat az ingeket, amik nem manzsettásak, hanem szétfelé megy az ingújának a vége. Ezt borgyú szájú ingnek nevezik, ilyen lobogós ujjúnak, és az is ki van rojtozva, annak a széle is ugyanúgy, mint ahogy itt látjuk ezt a bőgatyát, tehát ennek a széle is, az alja ki van rojtozva. Ilyen inget használtak, a szűk nadrágot, puhaszárú csizmát, és kis kerek kalapot használtak, aminek kicsi volt a karimája is. Van-e valamilyen sajátosság a sárközi táncoknak? Egyik sajátossága a sárközi táncoknak a karikázó, mert nem minden vidéken maradtak meg a női körtáncok, de itt a sárközben megmaradt. Úgyhogy nagyon sokat karikáznak a nők, a lányok, több részből áll ez a karikázó. A szeremlei táncokban is láthattak ilyet, amit végül a férfiak elrontottak, már közben beálltak a körbe, így mondták, hogy elrontották a karikázót. Egyébként, tehát a karikázón kívül még van verbunk is, sárközben a decsi verbunk a legismertebb, ezen kívül lassú csárdás, friss csárdás, ami még jellemző a sárközi táncokra, és itt se kell kihagyni, ugye Dunántúlon vagyunk, itt se kell kihagyni az ugrós táncot, amit cinegének neveznek, mert az egyik legjellemzőbb dal, amire táncolják, a cinege-cinege kezdeti ugrós dallam. Nos, hát akkor most javaslom, hogy műsorunk vége felé közeledve nézzünk meg egy szeremlei táncot a Kodály Zoltán Magyar Művelődési Központ Cirkalom Tánc Együttesének előadásában. Ezzel búcsúzunk el mára. Köszönjük, hogy velünk tartottak ma is, és nézzenek bennünket a jövő héten is, ugyanis akkor váltani fogunk, és a felföldre kalauzoljuk el önöket. Köszönjük, hogy velünk tartottak, és vendégeinknek is köszönöm, hogy velünk voltak. Kis szeremlén, híres kislány vagyok én. 16 szél rokonjába járok én. Oldalt gombos, magas sárkú a cipőm. A virágért nem adnám a szeretőm. Elmehetsz már akár alá, akár föl. Szeremlei kislány, nem találod föl. Van ám a
érti, által akar rajta menni. Által akar rajta menni, de a rózsát szakartani. Rózsa, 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 ne illadozz, én a babám ne várakozz. Rózsa, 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 ne illadozz, én a babám ne várakozz. Mert ha én rám várakozok, soha meg nem házasodok. Gyönye vagy a vagy a házasságra, csigalik rám így az ágyba. Gyönye vagy a vagy a házasságra, csigalik rám így az ágyba. Kis kalapom, darutollas, virágos, félrevágom, jaj, de nagyon betyáros. Most vettem az elmúlt vásár idejét, reng a virág, reng a virág kis kalapok tetején. Most vettem az elmúlt vásár idejét, reng a virág kis kalapok tetején. Nagy az anyika, kenden volt a kis megyeske, elcsúkod a kis szele, ezt tőlelet. Egy se jóra vannunk, mert a böske legény csaló, egy se jóra vannunk.